Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban a Delje inverterek bruttós visszatáplálós beállítását fogom nektek bemutatni. Az alapvető beállításokon már túl vagyunk, ezt egy korábbi videóból visszanézhetitek, csak kifejezetten a bruttós visszatáplálós beállításokra fogunk koncentrálni, tehát nincsen semmiféle exportkorlátozás, nincsen visszvatt az ügyfélnél, csak bruttó elszámolás. Ahhoz, hogy ez jól tudjon működni, mindenképpen telepítve kell legyen egy smart meter, vagy bekötve a gyári áramváltók az összes fogyasztó elé a használati utasításnak megfelelően. Erről szintén egy másik videóban találhattok információt. Most pedig navigáljunk a System Work Mode menübe, válasszuk ki a Zero Export to CT opciót, mögötte pipáljuk be a Solar Cell opciót, a Max Cell Power-t állítsuk a rendszer méretéből adódó maximumra, a Zero Export Power-t pedig nyugodtan hagyhatjuk ezen a 20 watton, ez most nem lesz releváns. Vegyük ki a pipát a Grid Peak Shaving opciónál, ha csak valóban nem szeretnénk ezt használni. Pipáljuk be a Load First opciót, hogy elsődlegesen a fogyasztókat tápláljuk meg. Most pedig kicsit mélyedjünk el abban, hogy ezeknek az opcióknak a beállításával milyen prioritásokat adtunk az inverterünknek. Ahogy a használati utasításból vett fotón is láthatjátok, a Zero Export to CT opció bepipálása esetén a hibrid inverter nem csak a backup fogyasztókat fogja megtáplálni, hanem a sima otthoni fogyasztókat is, amiket ugye a grid bemenetre kötöttetek. Viszont alapvetően nem fog energiát eladni a hálózat felé. Ezt azzal fogjuk feloldani, hogy a Solar Cell opciót is bepipáljuk, aminek az esetében, hogyha ez aktiválva van, akkor mégiscsak fogja tudni az energiát kiküldeni a hálózat felé, abban az esetben, hogyha már az aksi is tele van, és az otthoni fogyasztók is teljes mértékben el vannak látva. Tehát ebben az esetben a hibrid inverter megtáplálja a lakás és a backup fogyasztókat, és hogyha a napelemből és az akkumulátorból vett energia nem elégséges ehhez, csak akkor fog a hálózatból vételezni. Visszafelé pedig, hogyha a napelemmel termelt energia elégséges a lakásfogyasztók számára, akkor a többlet energia először az akkumulátort fogja tölteni, és csak ha már az is tele van, akkor fog visszatáplálni a hálózat felé. Ez volt a bruttós visszatáplálós beállítás.